Magam tapasztalataiból tudom azt, hogy a rossz nagyon-nagyon könnyen jön. A jóért meg kell dolgozni. A lényeg az, hogy 2005 másodikán lelőttek engem és az öcsémet egy pénzelszámolás miatt, és nekem az öcsém mondta a kórházba, hogy ebből az állapotból neki merték hirdetni az evangéliumot. Nekem nem nagyon, mert akkor tervezgettem, hogy hogyan fogok revansot venni. És mondta, hogy bátyám, ne csináld ezt, mert engem csak Isten tud megmenteni ebből az állapotból. Nagyon vad természetű ember voltam, aki nem tűrt ellentmondást. És akkor addig beszélt nekem az öcsém, hogy térjek meg. Egy Bibliát találtam az otthonomba. Ha megkérdezed, vagy azt mondjátok, hogy adok 1 millió forintot, mondd meg, hogy került oda. Hát fogalmam sincs. És akkor én belülről már éreztem, hogy ez teljes mértékben nekem szól. Abban a pillanatban egy nagy tehertől szabadultam meg, és akkor jött ez a szlogen, szerintem 100%, hogy Istentől van, hogy a 8. kerület, a Józsefváros mélyen érintett terület a bűn és a drog terén. És én ezt leírtam egy pár mondatba, hogy mennyire szükséges lenne a gyerekeknek egy életcél, egy életforma, a sport, hogy arra az útra ne térjenek, ahol egykor én voltam. Erre a Szociális Minisztérium adott 2.700.000-et. Ebből vettem meg a zsákokat, kesztyűket, fogvédőt, bandást, hát ami kell a felszereléshez. És akkor indultunk el a Lakatos Menyhért általános iskolából, ahol 6 évig tudtam tevékenykedni. Rengeteg sikert értünk el, Szabó Zolikától kezdve Orgováricsiig, Balog Norbival, tehát Horváth Zsoltival rengeteg érmet értünk el, és rájöttem arra, hogy az életemmel tartozok, megmutatom Isten segítségével, hogy a rossz, szadista, gyilkos természetű misit is tudja Isten használni arra, hogy gyerekeket mentsen meg, és ez azóta megy töretlenül, és szerintem nagyon nagy örömmel fogadják, hogy egy ilyen programmal tudunk összeállni, mint látjátok, hogy tele van a helység, megtanulja a tiszteletet, egymás elfogadását, akkor az, hogy pontosan jövünk, és oda tesszük magunkat rendesen a munkába, és tehát így egy olyan életcélt, egy olyan munkamorált kapnak, ami által ki tudnak ebből a nehéz, sötét helyről rugódzni. Én azt gondolom, hogy a gyerekek élete, tehát a felnövekvő generációnak az élete a legfontosabb terület a világon. Pártól, hovatartozástól függetlenül most kivezeti Magyarországot, vagy ki fogja vezetni, ez nem annyira érdekes. Az érdekes, hogy hány gyerek marad életben. Az egésznek az eszenciája pedig abban van, hogy megtanuljuk egymást elfogadni a hiányosságával, a hátrányaival, nehézségeivel, kudarcaival együtt. Tulajdonképpen a csapat létszáma az képlékeny, hogy bárhonnan jön bárki, nincs jelentősége, hogy addig mit csinált, hanem az a lényeg, hogy most mit fog csinálni, hogy él a lehetőséggel, vagy visszaél. De azt gondolom, hogy az évek során visszaigazolódik a munka, az, amit itt kapnak, az szerintem sokkal több, mert elfogadás van, és szerintem ezzel ki tudnak teljesedni, mert a kontaktus, a közelség, az egymásnak az elfogadása, az abból indul ki, hogy odaállok, és nem baj, ha nem megy, megpróbáljuk még egyszer. Ha véletlenül azt veszem észre, hogy rossz hatással lehetne azokra a gyerekekre, akik már beilleszkedtek,
csinálják rendesen a munkát, akkor még egy esélyt adok, meg még egy esélyt, és ha látom, hogy nem megy, akkor törlődik az egész, és onnantól kezdve elengedem a kezét. Nekem nem kell az, hogy kimenjenek és verekedjenek, én nem azért tanítom, verekedtem én eleget, majd a ringbe verekedni fognak. De én nem voltam szégyellős, elmentem edzőkhöz, tanultam, néztem, hogy mik azok, akkor megkaptam a nemzetközi professzionális edzőit, mert letetették velem az Zolika miatt. Ameddig az Úr engedi és élek, itt vagyok, de itt a lányom, aki már bíró, és emellett le akarja tenni a személyedzőt is. Én azt gondolom, hogy az évek, évtizedek során ragadt rá annyi, hogy ő is megszeresse a józsefvárosi hátrányos helyzetű gyerekeket, embereket, hogy benne legyen ez a segítőkész. Ő már egy nagyobb lehetőséggel, nagyobb technikai tudással, repertoárral tudná csinálni ezt az egészet. Ugye apukám is egy empatikus ember, és én is örököltem mást, úgyhogy ahol csak tudok, segítek nekik, hogy minél jobbak legyenek. Ugye vannak itt versenyzők is, őket is próbálom oktatni, meg hát ha úgy alakul, akkor én szeretném majd átvenni ezt az egész brigádot. Ugye én lassan 4 éve boxolok, ifiként válogatott kerettag voltam, ugye most léptem a felnőtt korcsoportba. Hát igazából most lesz ugye az olimpia, ami elmarad egy év, eset egy évre, igen. És nagyon nagy célom oda kijutni, és van is esélyem. Úgyhogy most nagyon-nagyon arra gyúrunk és edzünk. Tehát versenyről úgy nem jöttem el, hogy évet ne hozzak haza. Annyira megbabonázott ez a sport, hát annyira én vagyok, ki tudom magamat adni benne, a stresszemet, az örömömet, tehát az örömömet ebbe tudom lelni. Most csak heti 5-öt, ugye minden nap egyet, a hétvége az pihi. Ugye itt a nyár is, meg a vírus miatt is. Itt 10 évestől vannak, egészen felnőttekig, tehát jönnek felnőttek is. És akiket apa úgy lát, és persze szeretne versenyezni, azokat a Kőbánya Sportklubhoz levisszük, és akkor ott ugye oda is lejárnak edzeni, elkezdenek fejlődni, és ha úgy gondolják, akkor versenyeken is indulhatnak ki, és például itt van Andriska is, aki egy versenyen, az első versenyén azt hiszem a legtechnikásabb díjat el is hozta. Úgy gondolom, hogy ez az életre is azért kihat, hogy például, ha egy olyan szituáció adódik, akkor úgy tud viselkedni a másikkal, hogy tiszteld őt. És a ringben is nem ellenségként tekintünk a másikra, hanem ellenfélként. 95%-a, aki ide jár, ők hátrányos helyzetű gyerekek, és szinte mind csonka családban nőttek fel. Ugye apa is ugyanígy nőtt fel, és neki nagyon rossz élete volt. Tényleg nagyon-nagyon fontos, hogy ki tudjanak törni ebből a helyzetből. Nem egy példa volt már, hogy volt egy csonka családba felnőtt gyerek, akinek tényleg kenyere is alig volt az asztalon, és ebből a sportból ki tudott törni, tehát már világbajnok lett. Hát most ugye a TF-en kiadjuk egy évet, mert boxedzői most pont nem indul, meg a sportmenedzseri képzés jelöltem meg, de az csak felsőoktatásban indul. Úgyhogy OK-san fogom letenni az edzőit, és a sportmenedzserit azt meghalasztok egy évet, és akkor minden, amit tudok, azt tőle tanultam, és a versenyeken is látszódik ez, hogy ez jó, és sikeres vagyok benne.